Changelog hírek ezúttal egyedül. Ugyanis a Mikrotik házatáján érdekes dolgok történnek. Ha az utóbbi hetekben, hónapokban követtétek a sajtót, a social médiát, esetleg a Mikrotiknek a saját hírleveleit, akkor láthattátok, hogy IoT platformon is erősít a cég, sejtelmesen linkeket küldözgetnek a különböző social platformokon arra vonatkozóan, hogy ugye ezek az Ampere nevezetű CPU gyártó céggel micsoda együttműködés alakult ki az utóbbi időben, és valamilyen titkolt és rejtegetett terméket dédelgetnek egy jó ideje, és hát igen, 2024. szeptember 30-a van, amikor ezt a részt felvesszük, és már mai napig nem tudunk különösebb konkrétumot erről a termékről, de ha az Ampere CPU kínálatát végignézzük, akkor látjuk, hogy sok magos, nagyon erős, egyfajta ilyen multicore data center megoldások felé fejlesztget a cég, és olyan hardware platformot épít, vagy olyan CPU platformot dédelget, amely inkább a nagy erőforrás igényű, sok magot igénylő, tehát sok párhuzamos szálat futtató rendszerek felé kacsingat. Nem tudjuk, hogy a Mikrotiknek egyelőre mi keresni valója itt, de azért ne legyünk teljesen ostobák. A Roche csomag a storage megoldásaival, az NVMe-vel, iSCSI-val, SMB-vel, AirSync-el, RAID megoldásokkal, stb. A konténerizációs lehetőség, amit az utóbbi időkben látunk, és ha belenézünk a changelogokba is látszik, hogy ezek körül a megoldások körül folyton történik valami, folyton változik, folyton hozzáadnak, elvesznek, érdekes dolgok kezdenek kialakulni. Olyan illata van a dolognak, mintha a Mikrotik valamiféle felhőbe telepíthető nagy központi virtualizációs szörnyeteget szeretne létrehozni, amin a hálózati és az ilyen alap virtualizációs, akár alkalmazás virtualizációs problémáinkat megoldhatjuk. Tehát gondoljunk bele, hogy ma egy modern hálózatnak milyen igényei vannak. Azon kívül, hogy a hálózati eszközöket zümmögtetjük, üzemeltetjük, szünetmentesítjük, stb. Azokat nyilván valahonnan központilag felügyelni szeretnénk, valahol naplóztatni szeretnénk, valahonnan szeretnénk felügyeleti szoftvereket futtatni, amik ezeken különböző beavatkozásokat, méréseket, diagnosztikát, riasztásokat végeznek, stb. És így a NIS2 árnyékában ezek nem is nagyon ördögtől valóak, hiszen hamarosan azok a rendelkezés csomagok, azok a szabályzások, amelyek majd a nyakunkba borulnak, azok ezt mind el fogják várni, szóval mondhatnánk azt, hogy igen, minden cég életében lassan eljön az a pillanat, hogy igény mutatkozik majd ezekre a technológiai megoldásokra. A changelog jelenleg mondhatni, hogy nem sokat árul el ezekről a fejlesztésekről. Gyanítom, hogy azért, akik ezeket a bejegyzéseket megírják, tudatában vannak a cég üzleti terveinek, és szándékosan akár el is titkolnak néhány dolgot a szemünk elől, de azt nem tudják eltitkolni, hogy valami történik, tehát ezek a datacenter viselkedés támogató modulok, lehetőségek folyamatosan fejlődnek. De nézzük, hogy mi van jelenleg a 7.17-es routerOS-nek a changelogjában, ami emlékeim szerint talán most éppen a beta 2-es állapotában jár, amikor ezt a részt felvesszük, és azt kell mondjam, hogy így néhány nappal a 7.16 stabil válása után eléggé terebélyes, sok-sok elemből álló listát toltak le rögtön a torkunkon, tehát kicsit olyan érzésem van, vagy olyan érzésünk van a kollégákkal, mintha Mikrotik, amikor stabilá tesz egy kiadást, előtte ők már hónapokat dolgoztak párhuzamosan a következő verziónak a feature-ein és a hibajavításain, szóval valójában nem lineárisan folyik a munka a háttérben, úgy tűnik, ami eléggé bíztató, hiszen azt jelenti, vagy azt sugallja, hogy van fejlesztői kapacitás, és valószínűleg egy olyan piacra próbálnak most majd bejutni, vagy jutnak majd be, ahol arra készülnek, hogy bőven lesz munka. Nézzük, hogy miből gondoljuk mi ezt. Először is a changelog rögtön azzal kezd, hogy a device mód kapcsán van valami kavarás. Ugye ezzel a device mód üggyel akkor ismerkedtünk meg, amikor az 5009-es routert ledobták a világra, és megjelent a konténerizáció, ezek az ARM64-es platformok megjelentek az életünkben, hiszen
A device móddal azt sugallja a RouterOS, hogy majd ilyen basic, illetve advanced vagy enterprise funkciók között lehet majd válogatni és váltogatni, de ahhoz, hogy ezt ténylegesen meg lehessen tenni, ez fizikai gombnyomás szükséges, ezzel kapcsolatban patcheltek néhány dolgot most a 17-es RouterOS-ben. Ami már csak azért is izgalmas, mert fizikai hozzáférés kell a hardwarehez, tehát nyilván csak olyan is valaki tudja majd ezeket a módváltásokat, esetleg Basicról Advanced-ra, vagy olyan moduloknak a telepítését, aktiválását engedélyezni, aki ténylegesen fizikailag hozzá is fér, szóval egyfajta ilyen biztonságtechnikai, IT-biztonsági szemlélet is kezd beköltözni a RouterOS életébe, ugye azért az nem volt mindig így. Emlékezzetek, ebben a részben itt éppen azt ecsetelgettem, hogy a Winbox a mai napig titkosítatlanul tárolja a jelszavakat. És ugye mindeközben, még ha csak egyáltalán a MikroTik changelog-tól el is vonatkoztatunk, látjuk, hogy azért csak megszületett egy 4-es Winbox natívan Linux és macOS platformra, és tessék belenézni a 7.17-esnek a changelogjába, vagy kipróbálni akár egy beta 2-t, hogy teljesen átalakították és ráncfelvarták a WebFig-et. Ugye a WebFig az 5-ös RouterOS eleje óta van velünk emészhető állapotában, és azóta valójában nem történt vele semmi. Kicsit csetlet botlott benne a JavaScript, kicsit responsivitása olyan volt, amilyen, és most, ha megnézitek, akkor maga a felület, ez pont az alapszwitch, amivel itt korábban dolgoztunk, az nagyon hasonlít a Winbox 4-ben megszokott konfigurációra, tehát itt például nemrég a routinggal, OSPF-fel kapcsolatos dolgokkal foglalatoskodtunk, és akkor látjátok, hogy belül egyre inkább egységessé, kicsit modernebbé kezd válni a felület, tehát akik esetleg korábban ezt hiányolták, azoknak ez akár még jó hír is lehet. A cég folyamatosan dolgozik a DNS szolgáltatásnak a ráncfelvallásán. Gyaníthatjuk azt, hogy majd azokhoz a megoldásokhoz, amelyet akár a virtualizációban, vagy általában ilyen vállalati környezetben kíván üzemeltetni, vagy kíván segíteni a RouterOS, azokhoz szervesen kapcsolódik a DNS, és hát azért nézzük meg, hogy ott elég komoly dolgok történtek az utóbbi időben. Ugye a különböző rekordtípusoknak a megjelenése az is szépen evolválódott a 6-os RouterOS vége, majd a 7-es kezdetével. És most ugye jött nemrég az AdList nevezetű, az AdList-tel kapcsolatban itt meg tudjátok nézni, volt rövid részünk is, ahol bemutatjuk annak a működését. Ugye valójában ez egy DNS alapú blocking list megoldás, a p-hole-hoz hasonlítottuk, és mutattuk be ennek a viselkedését, és egész odáig elmegy az AdList, hogy most már akár whitelisting elemeket is fogtok tudni rá felvenni, és akár DOH-val is képes lesz együttműködni. Ugye ez a DNS over HTTPS megoldás, amikor egy védett csatornába vannak csomagolva, és a szolgáltatóhoz oda-vissza el lehet juttatni védett módon, titkosítottan ezeket az üzeneteket. Aztán persze igen, itt van az ARM64 és az ARM platformmal kapcsolatos különböző fejlesztések, de ezekre nem is fordítanék több különösebb figyelmet, inkább ami izgalmasabb, és azt hiszem, ha most Ati itt ülne mellettem, akkor felsziszenne azon a pillanaton, amikor kimondjuk azt, hogy a bridginggel és a hardware offloadinggal rengeteg dolog történt a 7.17-ben, és valójában történik folyamatosan, ahogy a RouterOS most mondhatni 6. sebességi fokozatba kapcsolt, hiszen a hardware offloadingban rengeteg hibát javítanak, új feature-ök jönnek, és akkor itt van az, ami szerintem Attinak a legjobban tetszene, mégpedig az, hogy a hardware offloading support, a bonding interface mostantól már nem csak az LACP módon, hanem active backup módon is fog tudni működni. Nyilván ez csak bizonyos switch chipekkel, amelyek azt hardware-esen támogatják. Mostantól a VLAN listában lehet interface listeket használni. Tehát mondjuk akinek a 354-es switchen a 48 rezes porton egyesével kellett az access VLAN-okat végig kattingatnia, vagy végig CL-izgetnie és lefuttatgatnia a megfelelő parancsokat, akkor annak most üzenem, hogy lehet interface listeket használni, szóval akár egy egyszerű parancs kiadásával portok tömegét lehet hozzáadni ugyanaz a VLAN-hoz, vagy lehet tagging-et beállítani, és így tovább. Ez kiválóan működik is, hogyha belekattintunk itt egy új Winboxba, akkor meg is tudom mutatni az ezzel kapcsolatos feature-t, hiszen érdekes módon az utóbbi időben a Winbox-ba való implementálása is felgyorsult ezeknek a feature-öknek. Az éppen most napvilágot látott újdonság már itt is van. VLANs-fül, ugye hozzáadok egy új VLAN definíciót, és amikor a tagged vagy untagged portokat emlegetem, akkor már nem csak az exact interface neveket, hanem a interface listát, ami látjátok az esetemben a LAN névre hallgat, de ezt meg is tudom itt mellette mutatni. Az interface listen a LAN-on
Ether 1 és az Ether 2 van nekem definiálva. Mostantól kiválóan használható lesz. Lényegesen könnyebbé teszi a konfigurálást. Szóval ez igazából egyfajta tömeges portkonfigurációt, ez a port range hiányát képes valamennyire befoltozni. Bridgingben rengeteg apróság van, még nyilván MLAG-gal kapcsolatos dolgokat is javítgatnak folyamatosan, a Multiple Spanning Tree-vel kapcsolatos funkcionalitást, hardveres támogatottságot is javítják folyamatosan, szóval ezekre vonatkozó apróságokat nyilván mindenki megtalálja magának, vagy az éppen saját konfigurációjának szóló kis javítást, vagy újdonságot, de menjünk inkább azokra, amelyek izgalmasabbak és újak. Konzol. Akik sokat skriptelnek routerolvas alatt, jól jöhet nekik az a néhány fejlesztés, amit most a 17-ben találtok, hogy például itt van az új range parancs, amivel szám sorokat tudunk generálni egyszerűbben, mint azt a korábbi lehetőség biztosították. A history validálásával, illetve hát esetlegesen megsemmisítésével, kitakarításával kapcsolatos garbage collectorokat is végre megpecselték. Tehát nincs az, hogy mondjuk egy felhasználó eltávolítok a routeremről, de a história még ott marad, és látszik, hogy milyen parancsokat adott ki. Ez IT biztonság szagú javítás a routerOS-ben. Device módról már volt szó, itt szintén a changelogunk azt ecseteli, hogy arra figyeljünk majd, hogy a korábban Enterprise-ként jelölt device módot azt mostantól Advanced-nak fogják hívni, tehát Basic-ről és Advanced-ról tudunk majd, illetve hát ezt nyilván majd a 7.17-re való konvertálás automatikusan át is fogja majd alakítani az adott eszközökön. Ezekhez nyilván nem kell a fizikai hozzáférés. Bootloaderrel kapcsolatos funkciók is érintettek lesznek majd ebben. A részletes leírást majd nyilván akkor fogjuk úgyis megkapni, amikor ez a funkció majd elkészül. A DHCP V4 szerverben és kliens megoldásban is, és a V6-os párjában is különböző fejlesztések, illetve javítások láttak napvilágot, de ami sokkal izgalmasabb, és ez inkább megint az amperes irányhoz kanyarodik vissza, hogy az LLDP DCBX nevezeti protokoll belekerült a routerOS-be, és akkor így, igen, nekem is először utána kellett egy kicsit néznem, hogy ez a kiterjesztés vajon mit is jelent a Link Layer Discovery protokollban, hiszen láttuk már a MED-et például, ugye, ami a különböző voice-képes telefonkészülékek voice VLAN konfigurációja, annak az információval kapcsolatos konfiguráció, illetve üzenetküldés, akkor volt szó itt korábban a PoE képességekkel kapcsolatos LLDP üzenetekről, és itt az új Data Center Bridging Capability Exchange, ami egy elég erős fogalom és más hangzatorlódás, hiszen ebben már ott van az, hogy data center bridging, tehát valószínűleg valami olyasmire készül a Mikrotik a háttérben, hogy ez biztos, hogy adatközponti megoldásokat fog majd sorakoztatni. Itt van hozzá az első idézőjelben becsúszott baki a changelogban, szóval tudomást szerezhetünk erről. Fájlkezeléssel kapcsolatos javítások tömege, ami ezekből igazából izgalmas, ami nekem elsőre szemet szúrt, hogy mindenhol ezeket a 4 GB-os limitek végre kikerülését emlegeti a changelog, ami az, aminek hangzik, tehát ezeket a 32 bites limitációkat végre legyőzik több fronton. Nem tudjuk, hogy ez most ilyen address extensionnel történik el, vagy valódi 64 bites címzési modellel, nyilván ott, ahol erre van lehetőség, mondjuk a CHR-ben, ami már eleve 64 bites, ott nyilván ez nem is lehetett limitáció. Meglátjuk, hogy ez pontosan mit és hogyan érinthetett majd. Szintén izgalmas opció, hogy a firewall-ban mostantól warning logokat fogunk kapni azzal kapcsolatosan, hogyha az eszközünk TCP színflood eseményt tapasztal, hogy aztán majd ez milyen határértékek, küszöbök átlépésével történhet és történik majd, ez nyilván konfigurálható lesz, tehát arra számítunk, hogy majd valahol az IP settings menüpont alá fogunk kapni ezzel kapcsolatos irányítási lehetőséget, mint ahogy kaptunk is, hiszen ha kicsit többet kattingatunk a changelogban, akkor találtunk itt olyat, hogy például az ICMP üzeneteknek a forrás címét mostantól megjelölhetjük. Tehát például volt egy olyan esemény, amikor a router, és ezt lassan keresem is, igen, ez a system szekcióban található meg, konfigurálható lesz a
ICMP hibaüzeneteknek a forrás címe, azaz, ha mondjuk a router küld egy TTL expired üzenetet, vagy küld egy destination host unreachable-t vissza a feladónak, akkor megadhatjuk, hogy ez milyen IP-ről történjen. Esetleg mehet a loopback IP címéről a routernek, és akkor nincs az, hogy a felhasználó számára idézőjelben értelmezhetetlen forrásból, vagy számára elérhetetlen forrásból érkeznek ezek az üzenetek. Talán könnyebb lesz majd azonosítani a routereket, amelyek ezeket az üzeneteket generálják. Talán még ami hiányunk lehet az, hogy előbb-utóbb ezeknek az üzeneteknek az esetleges limitációja, hogy milyeneket legyen hajlandó küldeni, és milyeneket ne, ezt be tudjuk majd szorítani határok közé, de ezt tűzfalszabályokkal végül sem most is megtehetjük, elfojthatjuk az ilyen üzeneteket. Következő izgalmas dolog a changelogban, tele vagyunk a ROSEP csomagnak, package-nek a különböző javításaival, improvementjeivel, ezekkel kapcsolatosan már azt hiszem, hogy amúgy is kell egy részt csinálnunk, hiszen izgalmas szolgáltatásról van szó, azt hiszem alaposabban meg kell majd nézzük. És még talán a webfikhez visszakanyarodni érdemes, hiszen itt egy külön kis szekció van a changelog végén ezzel kapcsolatban. Például az, hogy mostantól beállításokat keresgélhetünk a webfig keresőjével, ha nem emlékszünk, hogy pontosan hol is lehet az NTP szervert konfigurálni, vagy hol van eldugva mondjuk az IGMP snoopinghoz, vagy a DHCP snoopinghoz kapcsolódó valamelyik paraméter, akkor ezeket most már akár a keresőn keresztül is elérhetjük. Látszik, hogy alapvetően refaktorálják a kódot, mint ahogy azt például most az IGMP proxy-val is, és annak a query képességével megtették ebben a verzióban, és hozzányúltak a grafikonozási képességekhez, szóval alapvetően látjuk, hogy fokozatosan javul a routerOS-nek a kód minősége, és hozzányúlnak olyan régi dolgokhoz is, amik esetleg valamikor a 7-es elején eltörtek, és úgy felejtődtek, mert mondjuk nagyon kevesen használták. Szóval mindenképpen izgalmas irányokba megyünk, és ami még izgalmas tétel számomra például, MPLS kategóriában is születtek apróságok, mégpedig apróságok, az, hogy mostantól FastPass képes, FastPass támogatott lesz a VPLS interfész, ami nagyon jól tudjuk, hogy mit jelent minden fast kezdetű technológia, ami valamiféle kerülőutat tesz majd a router packet flow-jában, azaz kerülőutat, leegyszerűsíti az utat, azért lényegesen nagyobb teljesítménnyel lehet majd azonos CPU terhelés mellett ilyen csatornákat igénybe venni, és rajtuk keresztül forgalmat továbbítani. MPLS-ben még ami izgalmas a fragmentációval kapcsolatos üzenetkezelés, tehát itt is ICMP üzenetet fog majd tudni küldeni a router. Ez valószínűleg majd a PassMTU Discovery-nek a üzemeltetéséhez fog segítséget nyújtani, esetleg más gyártóberendezéseinek, vagy magának a routerOS saját MPLS mechanizmusának. Hát, ha valahol MTU szűkület, szűk MTU keresztmetszet alakul ki, akkor erről akár gondoskodhat is a stack maga. VPN-ezők figyelmébe ajánlom a következő apróságokat. A IPsec Key Exchange Protocol 2-es verziójának a működését is refaktorizálták, és eljött az idő, hogy végre multicore CPU-ra legyen optimalizálva ez is, tehát most már nem csak a routing engine, és hát lassan ugye a routerOS-nek majdnem minden szoftver komponense megkapja ezt az improvementet. Ugye jönnek az Ampere CPU-k, tehát lesznek ott magok bőven majd a hátsó polcon, illik lassan ezeket az erőforrás igényes szoftvereket multicore-ra átírni, az IKE V2 is megkapta ezt a lehetőséget. És amit én magamnak is pirossal kiemeltem, mert annak idején a korábbi részben, azt hiszem ebben itt, Attilával is jól kiszívtuk a vérét annak, hogy oké, köszi, megkaptuk az OpenVPN lehetőséget a routerOS-be, most már végre UDP alapon is megy, ahogy egy rendes VPN megoldásnak kell menni. Megkaptuk a root push-t is, ami hatalmas feature, és végre tudunk root bejegyzéseket letolni a kliensek torkán a szerver oldalról, de ugye elmorzsoltuk a könycseppet, hogy ez a root push definíció, de rögtön mutatom is itt a Winboxomban. Ez sajnos csak a szerver instanszban volt lehetséges, de már rögtön tetten is értetek, ugyanis a 7.17-től több instanszt is föl lehet már venni, és ráadásul a VRF képesség is beköltözött az OpenVPN szerver életébe, tehát
eljött igen az a pillanat, hogy úgy tűnik az OpenVPN szerver legyőzte már a WireGuardot is a RouterOS-ben, sokkal irányíthatóbb, kezelhetőbb, jobban konfigurálhatóvá vált, UDP alapú is, rútokat is le tudunk tolni, és akár több OpenVPN szervert is futtathatunk ugyanazon a RouterOS entitáson, szóval úgy tűnik, hogy igen, az OpenVPN megoldás lesz az, ami valójában a RouterOS környezetnek a tökéletes VPN szolgáltatási platformjává válik. A következő a PoE-out képességek. Ugye nemrégiben megjelentek a BT-s csipek a kínálatban, és az első BT-s switch, amit itt a kollégák bemutattak és teszteltek egy korábbi részben. A beépített BT-s PoE switch chip, illetve PoE delivery chipnek a firmware frissítése fog történni majd a 7.17-tel, és erre vonatkozóan van egy felhívás, hogy ne lepődjetek meg akkor, ha esetleg az eszközök egy rövid időre elveszítik a tápjukat, amelyek a frissítés során csatlakoznak. Igen, ez így szokott lenni, szóval azért ez egy új hardware, nyilván az operátorok ezt már megfelelő helyen kezelik. Aztán apróságok, és talán még mindig a bridging és switching képességeket gazdagítja, hogy bizonyára tudjátok, hogy a PPP frameworkbeli különböző tunnelek a BCP protokoll segítségével, tehát bridge control protokollal bridgelhető módon képesek akár nyers Ethernet kereteket is továbbítani, tehát igen, akár egy SSTP tunnelt, egy L2TP tunnelt be lehet bridgelni a megfelelő bridge infrastruktúrátokba. És mostantól megszületett az az opció, hogy akár már primary VLAN ID-t is lehet ehhez hozzárendelni, tehát meg lehet azt mondani, hogy a túloldalról esetleg, hogyha VLAN-ok érkeznek, vagy ebbe a csatornába VLAN-ozott switchből származó információt kell beletenni, akkor azt milyen ID mellett is milyen konfigurációval kell tenni, szóval ott lesz a bridge port primary VLAN ID konfigurációs lehetőség a PPP Profiles-ban. Más érdekesség is történt a PPP stacken belül. A PPPoS szerver kapott egy VLAN taggeléssel kapcsolatos lehetőséget, azaz mostantól PPPoE over 802.1q képesség van. Magyarul a PPPoE keretek akár még VLAN jelöléssel is elláthatóak. Ez a PPPoE szerver konfigurációnál lesz majd elérhető. Lehetséges, hogy bizonyos infrastruktúrális körülmények között ez érdekes lehet. Én esetleg ezt ilyen GPON vagy VPDN konfigurációkban tudnám esetleg elképzelni, de majd megkérdezzük Attilát a következő alkalommal, hiszen azt hiszem, hogy erre is majd fogunk fókuszálni, és beszélünk még a továbbiakban. Profiler, ugye a Mikrotik tulajdonképpen task manager-e, amivel láthatjátok, hogy milyen különböző folyamatok mennyi CPU terhelést rónak a routeretekre. Itt egy kicsit rendet tettek, végre a PPP-vel kapcsolatos folyamatok megfelelően jelennek meg benne, illetve történt itt az IPsec-kel kapcsolatos démonnak az átnevezése, illetve annak a rendbetétele. PTP-vel kapcsolatos fejlesztések, amelyeket a nyilván támogatott CPU-khoz kapcsol a gyártó, és a Precision Time protokoll működését támogatják. Ezek közül van új feature is, és hibajavítás is. Azt hiszem, hogy ezzel is fogunk majd külön foglalkozni, és a PTP egy újdonsága a RouterOS termékekben. Mint ahogy a hardware-es quality of service is folyamatosan javítanak és adnak hozzá feature-öket. És talán azt hiszem a legvégére hagyom a legizgalmasabb apróságokat, mégpedig az egyik az, hogy a WebFig mostantól Unicode karaktereket is támogat, ami érdekes felvetés, vagy érdekes apróság, hiszen weben már megszoktuk, hogy Unicode kódolással jönnek a stringek, de a Vboxban szerintem ez nem volt de facto, és a konzolban sem. Tehát, hogy egy ilyen nagy tranzíciót bevállal a cég, hogy a karakterkódolást is átdolgozták a RouterOS-ben, ez biztos, hogy távolabbra mutató terveket sejtett a háttérben. Biztos vagyok benne, hogy ez egy olyan lépés, amit már a Core megkövetelt, és meg kellett tenni. Wi-Fi fronton is rengeteg javításra számíthattok, rengeteg hiányosságnak a pótlására számíthattok. A korábban hiányzó és a korábbi Wi-Fi driverből, a Mikrotik Wi-Fi driveréből megszokott mezők, diagnosztikai lehetőségek, funkcionalitások jönnek, és visszakapjuk a Super Channel módot is végre, csak úgy megsúgom, akinek esetleg ez eddig hiányzott, illetve még egy jó hír a Zero Tier felhasználóknak, hogy a Zero Tier Core programverzió is frissült, tehát valószínűleg az abban található új feature-ök, hibajavítások, esetleges
sérülékenységeknek a befoltozása is ezzel megtörtént, szóval sok-sok apró javítás történt, szemezgessetek belőle. Hamarosan jövünk egy újabb résszel, és szeretnénk majd ezekből a szekciókból a short részünket is egy kicsit kitömni, gazdagítani, mert izgalmas feature-ök vannak a felsoroltak között. Sziasztok!